some right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that team somewhere behind. Slow down, we're gonna crash. Maybe you were screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone. Real gone. Real gone. But there's a new cat in town. He's got high-paid friends. Thinks he's gonna change his degree. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but he's just perpetuating prophecy. Come on now, slow down, you're gonna crash. Baby, you were screaming, it's a blast, blast, blast. So look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way. Cause they'll catch you and give you a whipping. Well, I believe I was right when I said you were wrong. You didn't like the sound of that. Now, did ya? Slow down, you're gonna crash. Baby, you were screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone. Well, here I come. Na, sziasztok, srácok! Itt vagyok egy újabb live-val. Három néző, köszönöm szépen, sziasztok, szuper régi! Az a Riegon, és köszönöm szépen a hostodat. Hang az van, ahogy látom. A hang az biztos, hogy van. Jó. Videórezítőeszköz az némit van, jó. Mikrofon jó. Kiveszem az a képet. Rakom ezt, jó. Videórezítőeszköz némit. Mikrofon jó, azt a jó. Oké, jó. Na, szóval sziasztok. Hát NASCAR-ra fogjuk folytatni ezt a hetet. Ugyanis elkezdjük a hivatalos, ugye 2019-es szezonos NASCAR-t, úgyhogy jön akkor a NASCAR Heat 4 játék alapján a 2019-es NASCAR szezon. És ugye minden jól ismert nevű pilótával, és nekünk van a Tommy Baldwin Racing csapat,
ami ugye seviket futtat, és nekünk sevi. Úgyhogy nekünk sevi lesz sajnos, nem ugye Toyota Camry, úgyhogy sajnos a sevivel fog menni, és ugye szuper, és akkor szuper fog nekünk segíteni, hogy milyen beállítás, mire lesz jó, meg hogy mi hogy. És szerintem az Zait le fogjuk venni, majd megkérdezem, hogy mennyire vagy, hogy hogy, és akkor majd mindjárt mondom, hogy mi van, és csak még visszadom a hangot a Discordra. Én lesz a hangom, srácok, mert ugye éhes a hangom, úgyhogy itt van elünk Super, Tomi, én, Mark, KSC, meg ugye Fespignon, vagyis ugye a másik Mark. Akkor ugye szintén a néző, úgyhogy ő is itt lesz, úgyhogy vissza is adom nekik a hangot. Na. Akkor az van, hogy nem tudom, hogy akkor a hardról expert, mármint hogy legyen nem lesz, hogy lemegyem normálra, vagy maradjon hardon. Leve normálra. Daytonába elég nehéz menni. Hát, azt le is teszteltük múltkor, azért kérdem, hogy... És ez mit jelent ez a difficulty preset? Az ilyen, hát alapból be tudod állítani, tehát nem kell így külön lókolni vele, hanem alapból van ilyen beállítás. Aha, szerintem jó így. Na hát akkor kezdjük se a szabad edzésről. És ugye sajnos, ahogy mondtam, sevivel fog menni, nem izé Toyotával fogunk sajnos. Mert ugye a Tommy Baldwin Racing az... Kurva is több bassza, mert sevivel menned, de... Jó volt visszanézni, mert visszanéztem egy 2012-es NASCAR versenyt, és nagyon jó érzés volt visszanézni. És... Gentlemen, start your engine! És itt is vagyunk, ez vagyok én. Ez a mi autónk, így nézek ki. Naptemüvegbe fózol. Akkor mit állít csak a setupom? Legyen kettő közérakban. Mármint azt mondod, azt a izét? Kettő közé. Igen, ala. Így van között, nem? Így van KP igen. Középen. Igen. Jó. Practice. Na nézzük. Jó, hát a kormány az jó fog be, úgyhogy... Na. Mit én akartam, meg ti is akartatok, az végre most már összejön. Viszont majd ügyelnek kell a benzinre, hát hogy majd ott, hogy annál a fuelnál, hát hogy majd mikor, szerinted amúgy, ott amúgy meddig bírja, szóval hát hogyha úgy kezdem el a kört, hogy akkor azt írják, hogy 0-1, akkor még az végig bírja, vagy már az nem? Szerinted majd? Hát majd hogy a versenyre nézve. Azért kérdem. Azt írja, szuper, viszlát. Ja, azt hiszem, hogy te mentél. Ugye egynél még el tudod kezdeni, tehát ha azt írja, hogy egy kör, azzal még el tudod kezdeni. Mert valamikor kírja azt, hogy 0 kör, de akkor ilyen fél kör nyújtó még ott. Hát mindegy, hát majd meglátjuk, hogy mit. Na. Szerintem szépen azt mondja, hogy kezdő lekapcsolni most. Na, halló, nézzük. Hát... Általában az végül a mentősök nem jöttek ki még. Azt mondták, hát majd holnap jön. Apám már izé köhög, meg izé. Rüszköl, úgyhogy... Jó, akkor elkezdem újra. Mert akkor te most leléptél meg vissza, nem? Na, szuper volt. Ja, jó. A hangodat állítottam be. És, ja, jó, szóval, hogy igen, szóval, hogy most apám is meg van fázva, úgyhogy szerintem ő is itthon marad, úgyhogy most már csak meg kell csinálni a tesztet anyának, és hogyha ő is pozitív, mi is megcsináljuk, és akkor örökre itthon maradunk, Isten. Nem lesz az örökre csak 10 nap. Hát, végül is. Meg egy kicsi. Ja.
addig nem fogjuk egymást szétnyírni, annyira még... Ők az jó, mert addig fertőztetek. Mi? Addig? Fertőztetek. Már. Hát igen. Ennyi. Másnak átadjuk, mi meg jobban leszünk, mi? Aha. Ez volt a célod, mit te? Ennyi. Ez az a cél. Zdejtana. Aha. Most mentem itt egy verseny. 2-4-be. Igen. Helyette mocsok, itt is meg van a játék. Igen. Melyik játék van? Hé, geci, bazd meg. Mindenkinek megvan, és nem azt, hogy nyomhatnánk egy ilyen 4-5 fűs, és akkor a többi meg a és akkor így nyomhatnánk egy versenyt. Nekem sorrendben volt. Nem, inkább megvárják, hogy toljak egy karrián, de gyors. Á, de nem jó múlti ennek amúgy. Melyik jó? Vagy... Előre-hátra ugrál az autóban. Meg lehet szokni. Meg lehet szokni, azt mondja. De tényleg előre-hátra ugrál, tehát ez nem vicc. Nem jó benne a múlti. Ezzel csak karrier. A karriert szabad. Nem baj, elmegyünk egy nyit múltid, akkor kivetnek. Hát... Egyet még adok itt? Mi? Fánnak jó lesz. Az biztos. Úgy összetör. Jó, majd vegyünk egyet. Nekem is megvan a hit. De te bele nem jövünk, mert te kontrollerrel vagy. Én is azzal megyek. Ja, tényleg. De jó, hát de te... Rohadj meg! Kap be, rohadj meg! Még mit mondjak még, Ádám? Hát te meg lassul. Ennek ellen. Mentem a nem tudom mit hisztizel amúgy. Azt a kurva. Jó ja, pálya. Ja, 1.35-ös gólidőn megy 1.19. Ja, az jó volt. Hát jó napja volt tegnapnak. Megsajnálta a játék. Hát geci, nem igaz, nem tudok jobbat menni? Hát álljál már be valaki még. Még nem zavar, hogy ez 77 liter van a kocsiba? Ja, hát a benzin is számít. Annyi van. Hát hogy ne számítana, bazd meg? Hát, de full tankkal megy mindenki, szóval alattak. Ja. Inkább nem tudjuk, hogy full tankkal megy. De full tankkal megy. Ez így van megtározni, hogy azzal. De én nem értem, hogy miért megy mindenki benzin tankkal, nem értem. Mert ti most azt mondjátok át, hogy full tank. Mert így van. Azért, mert benzinesek. Ádi. Azért megy, mert benzintankkal, mert benzinesek, érted? Vágod. De azt kérdezem, miért full tankkal megy, miért nem kocsival menni? Nem úgy értem, hanem hogy... Nem, hanem hogy ti azt mondjátok át, hogy full tank. Nincsen sín. Igen, mert itt nem sín van, hanem itt váltó van. Hát ez 1600-at pörög. Amúgy sokat számít a szélárnyék is áldi itt. Amúgy te meg nyersen vész, ugye? Elkapod valakinek a szélárnyékat, az 10 mérföld, ez 10 mérföld per óra. Hát jó lenne, hát hogyha azt úgy izé lopnám el, hogyha előttem is maradna. Ja. Hát igen, csak menjön, ugye mögötte kellene menni. Előtte is jó, hogy előtte megy, hogy mögé. De nem az, látod? Mögöttem egy kis elhúz a gecibe, az hogy van? Azért, mert ő szélárnyékba jött. Tudja, ő áttapos rajta a vízon. Azt kellett volna megcsinálni, hogy elé állt. Csak úgy is kap szélet. De várj csak, hát az előbb meglökött, akkor lehet, hogy jól lesz a kör. Mármint, hogy úgy, hogy előre lökött. Akkor biztos, ne legyik. Faszomban nem. Na jó, ennél jobb nem lesz, hát menjünk már tovább, gecibe. Álljál be elé. Igen, egy. Mert akkor is kap szélárnyékot, hogy előtte vagy. Na végül sem ugye konstans. Ja, de akkor azért mondja a gázom, Konstantinápoly. Adok én neked olyan konstantot. Ja, a csutka gázom, nem nehéz azért. Ugyanilyen kört menni. Amúgy állítsd már be ezt a setupot, Ádi. Szuper mondta, hogy ennyire állítsam. Change. Hogy így állítsam be. Change-re nyomja rá. Csak azért adtam neki alapot, hogy mit érez a pocsin.
Mit szeretsz jobban, a túlkormányzott vagy az alulkormányzott kocsit? Alul. Akkor mondja, menjél csak a Changer-re, egy kicsit. Rattettett a... Nem erre, amarra. Mármint a... arra a csíkra mondod? Mhm. Jó, balra. De ne... Balra húzza, ne túl nagyon. Ne legyen a végén nagyon. Még egyet. Talán. Még egyet, jó, úgy. Úgy. Meg nézzél már a customra. Amúgy. Lehet állítani a szárnyat? Mondjuk. Nem nagyon. Nem. Nem, nem, mert ugye itt szabvány szerint van a szárny. Mindenhol a szabvány. Mert guminyomással lehetne segíteni. Kicsit fölpumpálod a kereket, Adi. Mondjuk. Akár. Elsőt mondjuk jó lenne, mert azt terhel ilyenkor jobban, hogyha alulkormány. Köszönjük, Tamás. Pedig én soha nem szoktam büfölni. Úristen! Hú! Hát ezt jól mondta. Pont én mondom, na indi. Nem, te a segjukadon büfögsz. Igen. Neked nem lükteljön fel a... Milyen jó, hát hogy a fékhez nem kell nyúlni, milyen jó ez is, mi? Csak a gázon áll. Látod, én ezért szeretem ezt a pályát, baszki. Tehetném, mert 32 Daytonát mennék, hallod. Me? Nem kell belemelni a gázba, pazim. Sárlottan van is. Az. Nem, de nem véletlen Super Speedway neve, baszki. Isztizel van aznak. Jó pályán. Oda kéne kedően a Sárlottot. Charlotte, az egy lány név, bazd meg. Elég érdekes, hogy egy női névről nevezték el a pály. Hát az a város neve. De a Charlotte az egy lány név, bazd meg. De a városnak a neve, ami ott van. Az is Charlotte. Jó van, köszönjük Ádám. Tamás, te kell kapcsolod ki a fék segítséged meg a TC-t. Hát jó van, na csak én a médium TC-ben baszkodok, mint csak. Ádám is, te meg kikapcsolta a TC-t? Igen. Én nem tudom, nem. Ezen a pályán az izével mentem jobban az izén. A Truck Series-be. A izébe, a Monsterbe nem tudtam nyomni. A bazd meg itt egyszer hibázol, baszki. Elhúzok a picsába. A Truck Series-es autó az kicsit ilyen túlkormányzottabb. Hát azért. Mert az gyorsabb eleve. A túlkormányzott autó. Nem baj, majd elérünk, ha a két darab kedvenc pályámhoz, az legalább ott jók leszünk a szezonban. Hát igen, csak az a baj szuper, hogy azt kezelni is tudni kell, ugye? Igen, ez a hátulütői. Hogy ott, ha nem vezetsz finoman, akkor azért véged van. Mit mondtatok arra, hogy a kereket le kéne gecizni, azért a... Change, a X-et nyom meg. Custom részlet. Igen, és hol van a kerék? Vede, hol van a... Tire setting. Ja. Igen, és akkor az elsőt? Amint a frontot, nem? Az a left front, ja. Így van. Left front, right front. De a right-on is emelhet. Azért kell a jobb oldali kereket magasabbra fújni, mert az kapja a terrelést. Igen. Az van a... Szóval akkor most a balat csináljam, vagy a jobbot? Mindkettőt. Mindkettő, nem ennyi... Hát felett, kb. Felett? Kettőt jobb. Kettő PSI legyen. 27 és fél, úgy, jó. Hát az 5-be ar. Mindjárt felvenném 28-ra, meg 51-re. Amúgy. Azt abból lehetne lecsípni. A sok. Mint valami buszkerék, mindjárt annyi lesz. Hát csak így lassabb lesz majd a gyorsulás. Annyi lesz. Nem gyorsabb? Nem.
Nem, mert hogyha többen a levegő, akkor tarabul gyorsul. Biztos. Mert nem, ugye maga, hogy kevesebb terület éri az aszfaltot a gumiból. Ja. Viszont egyenesben meg jobb lesz. Igen. Egy picit. Igen, a végsebessége az jó. Meg a motor se erőködik annyira, ugye? Hát... De neki nem kell szarni. Mi van? Hát mert hogy a szasz, akkor te a WC-n ülsz és erőködöl. Hát a motor is erőködni fog. A gumisívról ne gyere le, Ádi. Ahol sötétebb az aszfalt. Ott mennek sűrű. Van tapad az a rész. Hiába nem kell vele venni a gázbaszki, de azért... Kanyar tempó nem baja van. Igen, itt azt, ami... Mivel egyébként is be ugyanúgy megy ez a... Ugyanolyan az idő, geci. Jó, hát ez első kör, nem gyorsult tarnira a fekér. Mennyi a kék mögött? A kéket megtámadhatod mindig. Kicsit meghúzhatod magad vele. Igen, told meg. Úgy, oké, most maradj mögötte. Jó, hatta. Csak próbálni ott tartani. Hát, igen. Tehát nem kellett volna kijönnöd meg ő. Igen, csak nem tudtam, hogy ha megtalom, akkor most ő is elkezd megpördülni, vagy csak én? Nem. Ha úgy mész, ha így mentél, ha így mész, akkor nem pördül. Egyik kötök se pördül meg, hogy mész neki. Mert ebben már nekem olyan tapasztalatom volt, hogy belémettem, azt inkább megpördültem, mint a szélárnyékot kaptam volna. Láttam, kurgó. Maradj mögött. Ne gyere ki félig, Ádi, teljesen legyél mögötte. Jó, most faszom, mert ott van mögötte a két. Próbálj meg előtt, most már mindegy, már bedugta a kocsit. Ez más, mint az a fegy. De hiába vagyok ott mögötte, direkt tüzégeszi. Egyébként rohadt magasan van a léz egyébként edzésen szerintem. Amúgy. De jól esett. Jól esett geci, hogy felbaszott a játék. Egy kicsit. Fogadjunk. Fogadjunk, hogy időmérőn, megfutom ezt a kört, az jó lesz így, fogadjunk. Mert ott egyedül vagy azért. Igen. Azért fogod megfutni, hogy itt meg... Itt meg azért kerülgetnek a izék, kurvanyák. Propozíció 45858. Mi van? Ja, és ez a manyag. Ja, tényleg, azzal kéne csinálni tényleg. Karrier amúgy. Aha. Nem tudok, de mondjuk nem tudsz üzemanyagot állítani, szóval baszhatod. Miért nem tudok? Mert fullal megy mindenki. Mert ezzel kell elindulni. Úgy, mint régen az F1-be, ugye? Szerintem... Egy dobásos, amúgy. Két körös. Igen. Ja, Daytonában két kör van, ahol. Igen. Belgyorsulja. Azért. Nem tudom, mindenhol két kör van a Novápályán. Nem. Nem? Nem, ezért a super speedway-eken van két kör. Igen. Tehát a Talladegában is kettő van, még Daytonában is. Igen. A sima speedway-en egy one shot van.
Le kell lassítani. De itt meg, hogy nem szállsz a gázról, így hogy legyen idő felgyorsulni, ezért van két kör. Beállítszik a gumi is, ugye? Addigra. Tyracingbe lenne jó tolni, amúgy. Ott rohadtul próbálnám el azt, nem sajnálnom rá a Della. Hat a gól. Mi lehet, hogy jobb lenne ezért a motorászető nézetből játszana, Dádi? Jobb ez így. Mondjuk jobban visszaadja azért az érzetet. De ez a motorászető a három kör szarokhoz való nézet. Az ilyen fúlják. Jó, mondjuk nem rossz néha, de nekem... Én így mentem kormány nézetbe. Azt lehet kipróbálom majd azt, hogy... Én azért mentem a motorhasszető nézetbe, mert az onboard gyakorlatilag ugye ezeknél a kocsiknál. Én kipróbáltam a házszetőt, de nekem nem fogja. Hát, mint a legtöbb... Anyád! 40-et. Hát ez... Csak 6-15-et kapta az utolsó előtt. Hát az olyan 3,6-os szuper, tudod. DJ McCloud. Akkor most nekem az, ha itt le kéne venni zére, easy, hogy jó legyen, hagyjál már, ez hülyeség. Mi van? Hát, levettük hátról normára. Ja. Egyébként csak egy körön erős, csak ezért versenyem már nem lesz annyira. Igen, na kíváncsi. Mi, hát, a mi van? Pozíció 6. Ja, hogy... Valaki büntetés kapott. Ja, meg van ilyen engine failure is a játékban, hogy ezért ki kellett cserélni ezért a motort. Na hát akkor... Amúgy beig kapattam ezért. Aha, igen, ott van a team, a leírás. Tommy Ball. Mi ez? Ja, Tommy Ball, ez van. De amúgy tök mindegy, mert amúgy mind a három gyártónál izé volt Chevy, mármint izé csapatnál. Na, de most van az egyébként, hogy nem kéne kijönni a szélárnyomba. Jó, mondjuk alulról jött, ez lehet jó lesz. Jött. Na. DHA-se. Elég. Hát, vagy jó hátul van. Van erő ebben az autóban egyáltalán? Ez vicc amúgy, de most úgy komolyan. Adi, fölmegy a gázpedál teljesen egyébként. Van ilyen editor ebben a játékban? Persze, hogy felmegy teljesen a gázpedál. Van ide torpőszemzet. Fölment százig egyébként rendesen? Persze, hát így nyomom többig a gázpedált veszi, hát... Rakjál rá egy tégla. Hát azt kéne bazni. Ha jobban nem tudok menni, geci. Vagy átrúgod a pedált a falon. De várjál, az a vicces, hogy... Itt lassú vagyok, erre meg jön izé Martinsville, meg az ilyen izé road gecik, ott meg gyors vagyok, akkor mi a fasz van? Hogy csak így szar az oválon? Mondd már meg.
lassú az autó. Hát ide, ide gecire kell a motorádi, amúgy. Erre a pályára. Hát ebben nincs. Hát ebben nem, ebben nincs. Na, az így versenyezi a játékkal, hát ez kurva jó. Belle így. Na, hát ez nagyon jó. Ők elszöktek, én meg itt fogok menni 100 kört az utolsó helyen, hát ez nagyon jó lesz. Hát, ha kiesik valaki. Bekapcsoltad a kerékcserét, amúgy? Persze, minden van. Elméletileg van minden, remélem. Nem tudom, azt hol lehet megnézni. Én nekem ugye nem kellett használni a kerékcserét. Na jó, valamit nézzünk. Valami ízi fokozatot. Hogyha kilépek a részből, akkor nem mentél, ugye? Nem. Hát innen fogod indítani újra az egészet. Igen. Versenytől. Az nem csapó helyen. Kettő van most. De jó. Valamit meg kell nézni, mert ez így nem normális ez. Szarok rá. Mennyi a izére, a beállításokra adni. Mármint a Career Mode Settings, vagy így alapból az Optionre? Alapból az Optionre. A TC-t az kapcsolt már ki van. TC? Még a TC? Az a... A draftet ebben a Super Speedway-t azt rak már high-ra, bazd meg. Igen, amúgy. Azt rak már feljebb. Már low vesztem van, bazd meg, az szar. Ott van. Rádi. Igen. Driving és draft effect. Ja. Super Speedway az tett föl high-ra, meg a másikat is high-ra. Ja, hát akkor azért nem ment. Hát akkor mondjátok, hogy aha. Hát akkor ezt mondjátok, hogy akkor azért nem. Akkor ez lesz. Úgy hárdon van az a jó, hogy láttam. A preset van ja. Akkor nem lesz semmi hatása a szélárnyéknek, a jó, hogy nem mentél így. Hát akkor ezt mondja. Jó, semmi. Driving gates, abban mi van? Hol? Ja, mivel? Ez. Driving assist az 20. Stability help 15. Hát, ha neked jó így, akkor maradjon ezen. De a draft effect az legyen hájon. De ez mi volt? Hát, hogy ez most így nem volt bekapcsolva. Hát, nem itt úgy, hát ugye úgy bekapcsolva. Hogy akkor nincs egyáltalán szélárnyék, hogy akkor semmi. Hát, alig érezted a hatását gyakorlatilag, az autó alig érzed belőle valamit. És akkor most akkor jónak kell lenni? Hát még jó. Most jobb lesz. Jobbnak kell lennie. Hú. Hát amint megjött a szélárnyék a hatása, amióta kell, azóta úgy lemaradtál, mint a borra van. Egyébként, high-ra kell tenni. Igen. Szerintem ezért nem volt a jó idő, ezért practice-en sem amúgy. Most ez komoly, előről kell kezdeni az egészet? Három kört nem úgy is. Akkor skippeld át a izét. Practice. Ja. Na, és akkor jön az időmér, ugye? Mire volt itt állítva? Még egyel arrébb. Jó, és akkor megyünk ide. A közepétől egyel jobbra. És akkor ez volt... 20... Ez így volt, nem? 28. Az úgy volt, ja. 28 és 51. Akkor mondjuk időmérőz. Ah, jól tudom. Ah, jó, sem mindnek a hangja. Minden autónak jó amúgy. Szerintem, még itt van. Vényi. Arra legjobb a toját.
V8 az ott, V8 az a pokolba is V8. Így van. Én is azért szeretem a Krasznak a hangját hallod. Fíj. Én most semmit próbáltam ki, de a másik kettőt is kipróbálom. De viszont akkor hol itt, itt akkor van. Én nem leszek itt akkor gyors attól, hogy most bekapcsoltuk, nem? Itt nem. Nem, itt nem majd a verseny. Nem itt élelni. Itt azt az időt kell megfutni, amit megbírsz. Igen. Ezzel a kocsival. Szóval bazd rá féglet a pedálra és menj ki úton. $15,000 köpcentis dízel, geci. Fingolta. Hát próbáld meg lent tartani, mondom. Ja. Már nagyon olyan középen mész, és ez nem a legyen. Vagy nagyon fent menjél, és akkor nagyobb lesz a végsebességed, vagy nagyon lent. De inkább a nagyon lent. Vonalhoz közel. Így gondoltad, testvérem? Hát nem. Hát azt mondtad, hát, hogy akkor nagyon fent menjek. De nagyon fent, de megint középen. Konkrétan hol mellett kell majdnem tartani, de ahol a fehér vonal van. Fasza. Hát most már nem. Most jó. Így kell tudni végig tartani. Itt a hármas kanyar, vagy igen, a hármas kanyar, ott még nagyon lent tartja. Tűnik, hogy neki nem a... Nagy kanyar, az nem olyan nagy kanyar, hogy fent előny tudja kiszedni belőle. De azt akarja mondani, hogy vagy a fal mellett menj végig, vagy belül menj végig. Hát akkor inkább választjuk a belül, szerintem jobban jár. Megnőnek a belgőzőre. És tartsad végig, ne akanya közepén, ne enged ki, nem tartsad végig, mert a tizedeket vesztesz. Azzal, hogy jobbra-balra ez a kanya közepén. Igen, mert nem kicsapott az autó. Ja. Tartani is kell. Egy éven kell tartani itt az a választás, a March azért, mint az F1. Na nézzük. Hát ugye ott is, hogyha belenyúlsz a kormányzásba, akkor is nem kicsapott. Hát meg, de valamikor gázadásnál kell ezért korrigálni, ugye? Amit például nekem kell a háztal, ugye? Hát ugye a hirtelen a lóerő, hogy megy. Aha, igen, a turbo, hogy rátölti a izét. Hát ott pár itt is kell. Na, elméletileg, Ádi, most jobban kéne lenni a színre. Hát jobb. Mennyitől fölfele van szélárnyék? Szuper. Hát, ma szerintem már most is kéne, hogy legyen. Igen. Most is van. Csak ugye a mellette lévő valasznak, ugye közelebb van a előtte lévő. Hát... Na, azt tolhatod nyugodtan, azt tolhatod lent. 52. Hát jobb, mint eddig volt. És csak a végsebességet. Jó, és tartsd lent. Menjél be valasz mögé. Kék mögé, nagyon. Igen, kék mögé. 43. Ez az a 43-as, akinek, aki már mint a... Jó, szúr be mellé, úgy, fasza. Tartsad, nem. Mármint, hogy ez annak az autónak a színe? Szuper, a Firebird-nek? Igen. Figyeltem már a 43-as, az nem az izélt a Arikami róla? Nem, régebben jött vele, most tüdessel. Most ez tavalyi játék még. Úgyis. Tolja a tiftet, Adi. Jó, oké. Okay. Hát tolom, keci, de nem tudom, mi menni se előtte meg. Jó, van, előtte is vannak az én a... Tényleg, itt nem törhetsz rögtön előre. Itt nem szabad hamar feltörni. Ja. Visszaelőznek. Bementek mellé, most már 3 bájt. Az igen. Az, hogy a 3 bájt. Ez a neve.
Revive. Amúgy free vibe, de... Hát három. Most akkor maradj kívül. Tartsd meg Bowyer mögött. Mert ahogyha nem ész, akkor lehet kiforga. Sipi közben sok sikert kíván. Jó, maradj középen. Told meg Benedetto. Az ott egy csicsi. Dupla Benedetto. Ezzel segítettem úgy. Kilökött el. Tartsd lent. Nem férlek ez nem lesz jó. Nem lesz jó. Valakinek, valakinek le kell buzulni. Csak jól lenne elengedni. Menj be Truex mögé. Az igazi, menj be az igaz X mögé. Már mindegy, nem kell. Nem baj, túl nem is. Vissza kell szedni a momentumot. Igen. Maradj fönt. Hogy nem be, most már Truex mögé. Várjál, kettő igaz X van? A másik igen. Igen, mert van a... Van a Martin, ki a másik? Jó. A másik az nem Martin. A motor is jobban pörög. Az meg én is kedvet kaptam hozzá, rohagytatok meg, le is szedem. Meghaltok ti... Ti köcsög gecis, mozoista gecik. Akkor is érzek a NASCAR Kupa bajnok gyöszön, a faszomat kitépítek akkor is. Hé, de már a Harvick az mi a fasz keres itt ilyen hátul, mit jelleg? A Harvick ne lök ki? Ó, kösz. Ó, ez az. Ritmusban vagyunk, hú, csak senki ne lökjön meg, kérlek, hagyj menjek előrébb, még előrébb. De volt ez a másik Truex. Sipi írt valamit, nem tudom, hogy az ő. Mert láttam, hát ő felvidett a chat. Nasz megállva a 20. lett. 40. körben egy defektes kiesés. Sipinek. Fogy a lendület, geci. Azt hittem, hogy ez a kék autó, aki ott előttem van, attól fogok lopni szélárnyékot, de így lehetetlen. Be kéne menni. Kapod tőle, csak ő is kapja. Mert... Hogy be kéne menni. Dillon mellé, de hát, na hát ott megjön Martin Truex, na, jó lesz. Jó, köszi a lendületet, menj már innen, geci! Dillon? Maradj mögött Adi. Anyádat bazd meg, azt! Adjál Bléni szélárnyékot. Jó, megint Dillon. Faszom, Dillonért menjünk már le, Dillonért, geci, nem már Bléni szar. Na jó, Dillonnak jó lesz a szél. Hát kurványá. Jó, meg az. Nem menjek, hogy fel fognak kenni a geci. Szendvicsbe jó. Anyád Dillon! Nem áll. Dig. Elfogy a púver. Na nagy szélelmény. Jó, bele kellem menni a gázba, Adi, amúgy. Egy pillanatra. Jó,
Toljad nyugodtan őket, amúgy. Ki van Blaine, itt? Blaine-t kövessed. Hát azt akarom, csak mellette megjön ez a Busher geci. Hogy? Ezt meg... Ja. Azt akarom onnan lerázni, mert én oda be akarok menni balra. De jó, most Busher... Maradj! Maradj mögöttünk. Maradj a Blaine mögött. Á, jó, de valaki mellettünk is jön, az Harvick. Anyád! Á, de még van pontosan 91 köröd arra a történetre, szóval... Ráér. Jó, azért nem kell maradni, de... Csinálni kéne egy caution-t amúgy. Majd lesz. De nem úgy, hogy én legyen benne szar, hanem... Hogy együtt van a mezőnk, geci? Együtt is marad. Ez erről szól. Főleg... Daytonába. Klingerna. Mivel mennek egy szuper? A85-tel? Vagy mivel? Vagy A15? Semmit nem látok, geci. Szuper. Nincs itt. Úgy emlékszem, hogy A15-tel mennek. Etanolos benzin. Ja, igen, hát azt izé, megbeszéltétek ketten, hogy azzal mennek. Eltűzem ezt. Nos, Larsont. Azt akarom. Ááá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 á Gyerünk, bazd meg, add ki a gecidet, gyerünk, bazd meg, add ide, geci, add ide, bazd meg a kurva anyád! Egyébként az sem baj, a melletted menj, hogy akkor is kaptél árnyékot. Aha! Tudjátok, hogy mit akart csinálni, Zé? Klingerman? Ki akart forgatni? Aha! Nem kilökni akart, csak előtt. Ez az, geci Larson megvan, jó, oké? Okay. Segges. Inkább bemondunk Seggesnél. Várj csak! Ki van ott előtte? Ki az a Fordos ott előtte? Azt kéne meg tudni. Mellettünk van 95-ös, az nem tudom ki. A 90... Várj, mert a 95-ös, az nem ízi? A Di Benedetto? De. Jó, ez City az. City azt kérdezi, hogy jól van, nagyobb bumiterkel is. F1 NASCAR indikál. Ez jó kérdés. McLeod, geci, McLeod. Mit kérdezett a Sipi? Hol van, melyikben van nagyobb gumiterhelés? Visszamegyünk McLeod mögé. McLeod mögé visszamegyünk. McLeod mögé visszamegyünk. McLeod meg lesz érányékból. Bemegyünk Jones mögé. Szerintem Masked Bound. Ha nem röki. Jones mögé. Visszamegyünk Jones mögé, meg is van Jones, lesz meg. Ha meg lesz, mellettünk nincs senki. Nincs jó. Jones mellé bemegyünk, mindjárt meg lesz Ricky Stenhouse Jr. után megyünk. Ezt a kurva éred, gecibe. Nem azért mondom, de nem hittem, hogy majd az első nagy díjon fogok Kyle Busch után rohanni, de úgy tűnik, utána kell rohanni. Viszont lent hagyjuk az autót. Ez az, gyerünk, menj! Stenhouse mögött maradjál. Hú, geci. Oké, okay. Gyere be. És akkor mit tegyek? Benzin is kell? Azt ne. Ez ne. Biztos? Benzin ne, csak izé. Igen, benzin ne. Jó, kerék akkor igen. Rá. Gyorsan döntsi, mielőtt el... De rakjál benzin. Oh, jó. Mennyi legyen benzin? Két kanna vagy egy és fél?
teli. Jó, és akkor négy kerék? A teli, de egy és fél is teli, nem? Vagy egyel is teli? Ah, oh, mondjad már! Minél kevesebbet, csak teli legyen. Egyel menj. 20 kör? Gyorsan mondjad már! Oké, így jó. Jó. Hát de jó, gondolom nem mentünk be mi? Hogy ne? Nem. Igen, mert rá kellett volna át, hogy a de senki, te... De senki sem ment be, hogy nem mert lead marad. Akkor jó, akkor ugyanolyan dumin vagy. Akkor majd... Ménárd, geci. Ez lesz majd megint valahogy. Ezért lett volna jobb a 3 szint. Ez az Ricky Stenhouse, geci, Ricky Stenhouse. Igen, ki ez a... Oké, most passza. De marad... Ja, tényleg szuper a di... Vá. Válaszolsz izére? KSC-nek a izére? Válaszára? Válaszoljak a válaszára? Vagy a faszom. Több mindegy, csak döntsd el, hogy mi volt az. Csak döntsd el, vagy mi. Sipi feltett egy kérdést, de már vagy 5 perccel ezelőtt egyébként szerény, és várja a választ. Szerintem Sipi a NASCAR-ba kapja az effektív legnagyobb terhelést, a legnagyobb terhelést egy gumi. Szerintem igen. Ha most, a keverékre is kivetítjük ezt az egészet, akkor is. Mert az F1-ben relatív sík terepen mennek, ugye? Igen. Azt... Mindig már ugye az ilyen vegye. Egyértelmű, szerintem NASCAR. Hát mert itt izé, hát látod, itt is izé 200 mérföldön mennek a kanyarba. F1-ben nem nagyon mennek izé. Ekkora hát terelésbe. Meg ugye itt nagyobb a nyomás, maga a gumiba. Hát az azért. Meg itt aztán az embereken is nagyon a más, nem csak a gumikon, geci. Hát na, itt, hogyha itt elvét valaki valamit, akkor olyan nagy baleset. Ú, geci, majdnem. Őha. Na, azért az... Valóságban elég kura végeredmény. Logano, geci, faszom. Nyal, ki a pöcsöm? Hát... Egyre még nem izgultam egy NASCAR versenyen, geci, mint most. He. Mert itt te vagy a vezető, nem te nézed az egész kívülre. Igen. Maradj Creed meg Vagy inkább izé mögé. Hamlin a... mellé. Okay. Anyád Hamlin! Maradj belül. Azt mondod, belül. Aha. Jó, oké, megtoltam ezt a Hamlin gecit. A 8-as kizé. Ja, ő a 8-as óval. Ki van mellettem? Logano, mi? Az hát. Á, lejöttem az ívről. Szerint... Logano bent van? Ó, geci. Maradj Hamrick mögött. Hamrick mögé, be tudsz menni. Nem tudok bemenni, mert Hamlin... Vagy hát csak, de lehet... Hamrick nem kéne. Nem bízva menni. Be kell jönni a boxba, vagy üzemanyagért. Maradj mögött. És most már értem, hogy ez nekem miért nem menne 200 körül. Mert én addig idegsokkot kapnék, geci, hogy én most hanyadik helyen állok, geci. Idegsokkot kapok. Jó, LaJoy mögött maradtam. Ki ez a LaJoy? Meg kik állnak az élen? Hát hova tűnt Kyle Busch, he? Ez William Byron, illetve Alex Bowman. Ja, igen, mert ugye... Igen, mert ugye rajta van hát a Nationwide fejlődött. Attól felismerem, mert ugye az volt a Dale-hátnak az autója. Mert ez ugyanaz. Igen. Csak annyi hát, hogy nem ül benne. Igen. Oké, ez így jó, fata. Maradj, LaJoy. Igen, most azt kéne, hogy Hamrick mellé, igen. Jaj, de jó. Ez az. Ó, Logano megtoltad, fata. Az nem baj, ez tök jó, ja.
Mert Lajóra. Hát a derekes volt. Most azt mondhat, hogy hárman menjünk egymás mellett. Nem, most már nem jó. Azt kéne, hogy Byron kéne bejönni. Vagy... Ha Logano meg tud tolni eléggé, akkor passzol. Aha, megtolt, ahogy te mondod most. Aha. Igen, ezt szokták csinálni a valóságban is, hogy megtolják az előtte lévő. Igen, és... Adat. Igen, és hogyha jól jövök ki, akkor Byron lehet, hogy lejön hozzám. Aha, le is jött. De most mennek vissza. De Bowman is vele együtt. Hát igen, az a gond, hogy ha Bowman az fennmaradt volna, Byron meg itt maradt volna lent, akkor most akkor most meg... Lajói elé, gyere vissza. He, nem maradj kérem, lent. Hogy kijönne a boxba? Nem azért mondom, benzin. Nem, majd be kéne jönni benzinér. Egy tört még maradj. Viszont akkor cseréljek felnit is, vagy felnit kereket? Igen. Felnit az cserélhez kerék nélkül, csak akkor defektet kapsz. Igen. Kijöjjek most, vagy mi legyen? Szerintem most jöjjek ki, nem inkább. Várjál, még egy kört maradt ki, szerintem. Nehogy aztán elfogyjon a benzin, azt akkor itt volna téged átkózni. Nem, mert 10-zel kezdte és most tartott 10-nél, még egy kört, még ez bír. Nem fogja. Szerintem beállította. Most jön neki, akkor majd ezután gyere ki. Hát, hogyha ez kibír, geci. Akkor én megtapsolva téged testvére. És benne, hogy kap sárga zászlót, mert akkor időt nyerték. És a kérdés, na, most beszéljük meg, miért mibe jövök. Mennyi benzin legyen? Hány kerék? Full, ennyi. full, kettő kanna és mind a négy kerék. Köszönöm szépen. És ne legyen ripő. Jó. Ahogy Chippy is írja. Gyereki Hamlet után. Jó, lassítja. Getty is bemegy 6 millióval a boxba. De nem baj, mert én nem kapok penált. Repair ne legyen. Szerintem. Ba biztos ne legyen, mert lehet kapta. Jó, 4 és akkor 2 kanna, ugye? És maradj így. Jó. Hú, geci. Hát... Egyre még nem izgultam, geci. Sárga az izé. Mondjad. Féktár. Miért? Sárgára van szintén. Nem is a féktár, csak a fékbeték. Vagy a fék miatt. Féknyereg egyébként, szuper. Kaptál büntetést. Fenébe. A 10 másodpercet. Sebesség túlépítés. Nem baj, osztul még a vers. Csak ne gyere ki eléjük, mert megfúkol. Lehet ott lesz egy kis baliban. Most mented Byron. Ligerman. Kört kapok, mi van? Le is köröztem. Be kéne húzódni mögéjük, Ádi. Jó, most megtolt izé. Micsoda kört kapok, mi a fasz, miért? Szerintem ők még nem voltak bomb. Benne. Aha, igazad van. Jönnek be? Nem. Nem jönnek. Akkor az lehet a büntetés véget kapta ennyi. Na, hagyjál be. Ez a tízszer csak nem van önző. Az mi? Mondjuk 46 másodpercet. Az igen. Várjál már, hát hárman voltak a box, mikor sárga volt. Akkor lehet ez az én? Akkor várjál még egy kör. Akkor ezek ki fognak jönni még. Mert azt tudom, mert hárman voltak a boxba, azt viszont azt tudom. Jónás hárman voltak akkor ezek szerint. Jónás, hogy még nem jött ebbe. Elliot, Johnson, meg úgy. Kimehettek akkor, mert hármat lépti előrébb a újra rajta. Akkor ez lehet az lesz, hogy a
lassan dolgoznak a szerelők. Igen, még azon majd kell javítani. Jimmy Junk. Tudod jó lenne. Bush támadnak valaki. Mert Elliot bement mellé, az úgy neked jó lesz. De jó, hogy utolsó előtt ez az a Jimmy Johnson egyébként? Igen. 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 Igen, aki visszavon. Tábé is úgy visszavon. Nem volt a Schumart a NASCAR-ban. Hát de igen. Eljött ad neki félelni, ez neked nem jó. Próbálj visszajönni inkább, mert hogyha kijössz, akkor nem fog félelni. No pit, ugye? No pit, no pit. Oké, okay, no pit, no pit. Aha, és akkor free pet ez lesz. Tehát hozzá köröd elvileg. És akkor advance? Advance igen, ott kicsúszik az egyes konyol. A donut pit. Aha, akkor visszakapod a köröd. Ja, free pass. Visszakaptad. És akkor megint ugyanaz a játék, mint az elején volt. De felnézel itt a lelátóra, hogy van egy pár ember azért. Hát, na. Meg ugye onnan belátod az egész pályát. Ami ott van tényleg, a kanyarbotta lelátó. De miért van, hogy 39? Hol van a 40-ig? Az kiesik? Ki van esrádi? Ja, van ilyen, hogy itt már kiesik. Jaj, te jó. Nem kéne maradni róluk, mert szélárnyék, akkor nyedde lesz. Ne meg jó azt az énekeledet, ennyire szuper. Ja, behallani? Aha. Ja. Nem tetszik neki Adi-nak a produkciója. Hát, na. Jó, menj be bala mögé. Jó, ott nem megy neki a másik kettőnek, aki ott van mellett. Ez itt jó. Maradj lent. Nem megy neki a oldalt évünknek, mert akkor baj lesz. Jó. Ki? Jó, került ki valahogy. Jó. Ó, maradj lent már. Igen, tudom, már rájöttem utána.
Vagy lent jobb lesz. Hú, de nem adtam most, geci. Nagyon lementem a teknő részre, geci. De nem baj, mert meglöktek, úgyhogy. Na visszatér. Visszat. Jó, hogy nem lift, érted? Mit kell mondani, hogy volt itt? Nagy. Faszom. Snowmanic. Snowrunner. Ezt mondod, Tomi. Hát úgyis szeretted a játékot. Hát jobban, mint bármit. Azért az alukon majd, megtúrja az orrát, hogy mögé ér. Igen. Jó, a nád mellé menjük el. Rákszom jön. Kijön mellé. Erre itt talán megtöltek itt magam. Nem látom. De látom mellé is menjük. Most viccet, hogy két izé sár, ja, jó, azt hittem, hogy két darab izé downos autó van, de nem. Csak azt hittem. Ki van előtte? Ja, Hemrik van előtte. És már a felén én tudtam. Diving. Megdownol. Suárez, igen. Suárez mögött maradj be. Húha, várjál. Megúszott a sárga autó. Jimmy Junk. Chappie Johnson. Jimmy J. Utána lesz majd esetleg egyedül menni, hogy szarul lesz. Ha egyedül mész. Aha, most jönnek. Menek ki boxba. Elfogyott gondolom benne. Úgy ettel kint voltál? Na, de neked is kell. Menj be a Chevy el. Úgy. Hogy toljon téged. Mi van KSC? Nem értettem a KSC-ből. Mondjad? Nem, hát neked is be kell még majd egyszer jönni. Hát azt tudom, jó. Azzal nincs is gond. Hittem lehet kétszer. De kétszer. Jó, ha nem jön valami sárgazás, és akkor okoskodni kell. De elvileg, hogyha nem lesz semmi, akkor kétszer kell bejönnöm. Bushmenet. Jó, Bushmenet. Kíváncsi leszek majd a végeleményre, hogy hogy leszünk vége. Amúgy a cél az a 35. helyen. Maradj lent.
Tidy-on, hogy adjon neked félelmet. 190 mérföld az olyan... 310, kb. Aztán egy egészet a váltéstán, 3-4. Hmm. 200 mérföld az 320. Azért 320-tal végig menni a kanyarba azért. Az igen? Öcskő. Hogy tudom még ezt a bazd meg? Ádi, van a fék is. Igen, tudod, nem az volt a gond, hanem aki előtte ment szélárnyékon, ugye az ember ilyenkor később veszi észre, hogy a előtte lévő az belé ment, úgyhogy köszönöm szépen a fék szólást, de szerintem nem az évben volt. Ádi, ráfékeztek, már jóval hamarabb. Úgy. Belementek 2 millió. Nem baj, még akkor is itt vagyok elő, úgyhogy. Látszott, hogy megbillen az autó előre. Menjünk le, mert itt felül nem lesz jó menni. Oké, most jelent. Austin Dillon. Előtte meg Ty Dillon. Nem lesz elég a power. Jól lett ez, csak türelem kell. Caution. Na mi legyen? Én azt mondom, hogy gyere ki. Jó, és mit rakjunk fel? Csak benzint? Mert mindenki jön ki, csak azért. És a benzint, vagy kerék is? Minden. Csak minden. És akkor minden? Ugyanúgy kanna minden? Másfél kanna. Ja, 5 cent. Másfél. És ott lett, aha. Oké. Okay. Elég jó. Fasza. Még egy helyet is jött előre. Ami hát nem tudom, hogy jó-e vagy sem. Felülről jött. Jó, csak ne támadja belőle. Azt itt felejtsd el. Á, geci, de utána ezt a sort. Na most már jó. Mi lesz itt? Hali. Szia már. Uha. Lehet. Várjál, most gyere le. Oké. Na, itt vagyok. Hogy megy Tomi a LMH? Hát nem annyira szarul ment. Ahhoz képest, hogy bejön. Az volt, hogy nagyban mondtátok, hogy gyakorlatilag egy-egy kört mentem mind a két pályán. Hát... Brit az volt kvalin, hogy így egy 27 eleje. Brazilban meg egy 0-8 közepe. Az egész jó. Jobb, mint az enyém. Ő úgy hallod, már kb. Egy-egy kört mentem mind a két pályán, amikor mondtátok, hogy gyakoroljak. Nem bírok koncentrálni, ezt váljátok meg. Fú. Na. Most már jön. Jó, és akkor ver mellé. Ja. Na, most már igat fejjel, most már jön.
Álmat csak most már ki kellett fújni, mert már régen volt már. Fú. És érted? Többet koncentrálsz, nem úgy, mint egy F1-en getsz. Az zuhanyverseny is unalmas. És azaz. Túl könnyű. Azaz. Azaz. Itt csak balra kell konyarodni. Azaz. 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 Itt csak balra kell menni. Azt már nem úgy vele a víz, itt a kurva élet. Ja. Semmi kihívás, ja. Túl könnyű. Ja, igen, azt már amúgy már a víz az már ver, mint a kurva élet, de azért... Az egy könnyű. Hát mindenki ezt mondja, hát én már felét levittem. A játékot, baromira rájön, hogy ez nem. Tudom, hogy levittem a felét, de nem az érdekel, hanem a győzelem érdekel. Utána meg nem megy, nem megynek a szintje, hogy milyen szar, megint. Nem azért mondom, de szerintem szuper, amúgy jó, hogy beradtam a NASCAR csapatfőnök név mellé, szerintem jó. Én ott lehet fog berakni őt. Fizetünk neki majd egy teljes kapszázunk. Nyugi. Utalmára. Nyugi, mert neked meg izé. Fizetnem kell a VTCC-t, úgyhogy. Jó, Lajó, itt told meg Hamlin mellé, de... Úgy akarom, hogy Hamlin mögé bejönni, de... De ahhoz az Zsoli... Hamlin mellett maradja, mert Lajóinak a megtoktolni. És akkor... Ja, igazad van, értem most már, hogy mire akartál gondolni, mármint hogy mondják, na, gondolni. Na, akarja nyerni, Ádi. Bárcsak ezt a szót nem mondtad ki, jó, na. Első szezonod. Tök mindegy nyertem. Azaz. Abból van a pénz. Uh-huh. Amilyen bizony. Hát szuper, mert kell a csapatfőnöki bónusz, hát nem így van. Figyelj már, hogy... Hogyha te ezt elmondod a Hamlinnek, hogy figyelj már tesó, hát majd jövőre majd leszel bajnok. A kurva élet faszára, de hogy... Ja. Jó, megtolt téged azt a szóval. Ja, igen. Azt vártam hát, hogy Hamlin hát, ha megtol, de megtolt. És ne törjétel, maradjál meg. Maradjak Joey-nál? Joey? Aha. Hogy lehet hívni igen. Egy embert úgy, hogy LaJoey? LaJoey. Jó, mert betört Dillion mellé. És maradjál mögötte. Mert akkor így Dillionnak nem maradt félelme. Tehát ez Ty Dillon. Ty Dillon, geci. Igen. Jó, passza, maradj mögötte. Most nem mondd azt, hogy én fogok állni az élen, hogyha őt meg bírom előzni. De hát ne előtt meg. Húzzatok el. Adi, ez nem az, hogy azért csak előre törsz. Figyelj, csak Hamlin jön. Itt maradjak? Segíteni? Jöjjön. Mögött. Joey-nál ott maradjak? Hamlin is mellett fog maradni. Igen. Igen, és mivel nincs értelme előre feltűnni. Szóval akkor az a lényeg, hogy próbáljuk 43 körön át Joey-nak a seggébe lenni. Így van. És hogyha igen. Van időm, akkor mondd az utolsó előtti körben, úgy mint egy ilyen nagy ízé, NASCAR-os fene gyerek, kimenjek, vagy jobb, vagy ezért baloldalt, és akkor behúzom a győzelmet. Értem. Már átadnánk neked elmondani. Hát, mert már én sok NASCAR-t néztem. Sikerült megfognod a lény. Hát, mert már sok... Jaj, Hamlin, geci, hogy megtolsz, geci. Koltonára fogra unni magát, Ádi. Előszetni meg. Már hát ott Hamlin is megéri ott folyton. Mark, ja, nem már, Ádi, most egyébként, hogy örüljél, most még vanilla is lányom. Nagyon jó, isteni. Hát ez, hát ez nagyon kíváncsiak voltunk rá, Tomi. Hát igen, szóval ez most így a NASCAR történelme első győzelének a kapujába, most pont érdekel. Hát ez most annyira érdekel bennek, hogy... Talán van egy ötletem, hogyha... Ne. Mi? Hogyha nagyon sokkal gyorsabb LaJoey-nál, akkor előzni. Hát most kezdett elszakadni tőle is, vagy a többiek, és akkor ez itt. Hát ő tőle nem tudok elszakadni, mert ő van előtt. Vagy nem tőle, hanem a többiektől. Értem. Hát, már mögötted már egy kilométerre. Nem baj. Figyelj csak... Szóval faszán csináljátok. Figyelj csak, szerinted inkább akkor ezt csináljuk? Inkább ezt, hogy inkább... Maradj a LaJoey mögött. Lényeg. Igen, most. Még. Á, el fog szökni, geci. Azért mondom, maradj ilyen mögött. Visszaérkeztek elmondni a jó,
Jó, most úgy érzem, hogy rá fogtapod. Talán, hogyha elkezdett rá nagyon közelni egyenesbe, akkor törj be, nem? Igen. Most már jó. És Ty Dillon Hamlin meg fogja előzni. Várjál. Most. Mármint, hogy menjek ki balra? Igen, de most már ne. Most már maradj mögött. Kösz, szomadtam unalmag. Kanyar előtt kell, majd hogy nem balra. Én meg minek akarok feljebb váltani, amikor nem lehet? Geci. De ezt nem tudom, te hova akarsz, ezt az ügyben már amúgy. Majd berakod hirtelen rükkverni. Mi lenne velem 200 körül? Rá kéne menni. Azt mondanám, hogy ez a faszfej fog megnyerni mindent. Szerintem ott jönnek fel, jobból, aha, jönnek fel. Hamlin, mi a fasz van? Most arra gondolok, amire én gondoltam, hogy én vagyok az első. Vágj belé. Veszettem a NASCAR tintónát, keci. Maradj belő. A töröhögés, keci. Hamlin mögött. Jó, Hamlin mögött maradja. Hát, hogyha ja. Tudnék. Hogyha nem... Áj, de bejön Vogue-ben. Áj, de Vogue nem lehet. Akkor ő mögött maradja. De amúgy jól csinál. Maradj mögötte. Talán Lugano tud segíteni. Elméletileg. Mellém jön Joey. Ott van melletted. Jó, maradja Vogue-ben. Attilán. Nem baj, melletted van. Jó, fata. Jó, hát én holnap én... Úristen, még egy ilyen versenyt el kell tolni. Jó. Szerintem van valami dolgod, Ed? Hát, itthon vagyok egész hét. Meg már te itt. Hát, csak szerdától. Hát igen. Akkor tudjuk folytatni a hatost. Gondoltam, hogy erre gondol. A Covidot. Hát nem azért mondom, de... Sor érzem magam, de attól, hogy itthon vagyok, szerintem... Nem szerintem fogom minden bűnnyomni. Szóval, hogy attól mi pihennem is kell. Jó, Logano meg fog tolni. Csak akkor nyomjuk el, hogyha van erőd, annyi kedved is van. Hát, megnézem, hogy jó. Hát a keddel nem lesz gond, csak az évvel lesz gond az erővel, hogy nem tudom, hogy miért. Kedden nekem úgy se jó. Nem, közösségi munk. Nem kedv, mondom kedve, az van. Ja. Csak az erővel lesz, nem tudom, hogy miért. Nem kedv. Hát az kész. Azt írta a kedv helyett, hogy kedv. Hát de csináld ugyanazt, mint a join. Ja, értem. Á, jó, de várjál, itt nem leszek, vagy várjál? De, Hamlin tolt téged meg. Mondjuk így is, ha be tudsz törni elő és meg tudsz maradni. Ennél nem tudsz kiszállni a NASA autó. Az lehet nem kellett volna az a izé. Bowman viszont fog jönni mellé. Nem baj. Akkor majd én megyek elé vissza. Vagy mi mögé. De talán... Hát ami mész 3 napot? Itt van ezzel 17-et? Karácsonykor úgy csak kell menni? Kár. Ugye? Így van. Az már 20 nap. Henning. Lehet nem jó. Pit, caution. Bevegés? Gyere be. Nem, az, hogy...
gyere be, aha. Jó, jó, és mit vegyek ki, vagy be? Amit, hogy mi kell nekem, mi nem? Hát, másfél kanna üzemanyag. Tankolj tele, négy keri, négy, meg négy, meg négy kerék. És, no repair. Hú, keci. 19. hely. De frissebb gumiaid vannak. Hú, geci. Hú, geci. Azt az érzés, amiben nem van, érted? Mit, hogyha izé lenni, csészeli ott, geci. Nyugi. Fú. Na, akkor kezdjünk mindent előről, félig. Halasz mellett elmegyünk, jó? Itt jön akkor Logánónak a detkes picsája. De várj, ez nem Logánó. Ez nem Logánó. Majdnem. Ó, McDouble. Azt itt mindjárt kiforgatod? Nem. McDouble. Nem. Ezt én most elrontottam, rájöttem, úgyhogy én most vissza fogok próbálni mellé menni. Igen, jó. Rá kell menni, de nem baj, mert Reddick elbassza. De lehet, hogy most páran ki fognak jönni boxba, nem? Á, nem foszom, nem. Nem. Hát ilyen 8 körül 8. És ez most már ez ki fogja bírni a végéig, vagy nem mi? Nem. Még egyszerig eljönnek. Nem áll. De. Akkor lesz jó, ha sárgát kapsz, ilyen 22 körrel a végel. Tehát ilyen 8 körül. És... ha jönnek sárga, az neked megvan. És lehet meghúzzuk azt, hogy csak azért töltünk benzint és gumit, nem? Nem fogja bírni. Azt mondod. Hát lehet bírja, csak a végén eléggé szenvedni fog. 10 néző, köszönöm szépen. Hoppá, már a ne... Már erre... Erre, és akkor feláll a izétek. Csak az F1-re. Menard meg ott maradja. Előtte Almiróra. Na most nem tudom, hogy itt Maynard mi a faszt akar. He, Jones beengedett, geci, ez egy büdös köcsög. Jó, Nász beengedett. De nem maradjál Jones mögött, már ott van egy ilyen. Mert középen az lehet nem lesz. Ha nem. Ha bárki bejön eléd belőle, akkor... Nem ugye izé, amúgy ez tényleg nem volt jó középen menni. Akkor már én rájöttem, akkor mondtad, hogy nem lesz jó, mert már akkor tényleg. Nekem amúgy itt jó lent, az tényleg. Viszlék. Talán ott is a legkönnyebb megtart. Felcsúsztam, tudom. Na jó, engedj ide, geci, mert arra csak szenvedni fog. Ez Harvick lesz? De hogy Harvick? Ez Almiróra. Almiróra? Arik Almiróra. Úgy elég ilyet eltűnt a Kyle Busch barátom. Anyád, ki volt az? Ja, Maynard. Paul Maynard. Paul. Priest. Hogy lehet hívni egy embert, hogy Priest? Azt hiszed, hogy te kemény meg, geci. Nem forgasztok itt a büdös kocsit, te. Ebbe volt, azt hiszem, az a AJ Allmendinger. Aha, igen. Ebbe volt. Övi volt a 47-es. Push mögé gyere. Hát várjál, mert aha, bejön ide is hozzá Price. Vagy Prince. Hát, vagy azért mondta, hogy gyere be push mögé, mert akkor nem lesz volna helye bejönni. Most meg lesz Price, szerintem. Most próbál meg, push mögött. Viszont... push mögött maradj. Hát push mögé akarok menni, de... Na jó, oké, jó lesz, jó, meg lesz. Most fakta, ne gyere nagyon belőle. Szerintem most busz lefog, mert busz? Busz? Busz mögött maradja. 74 kör, geci. Nagyon lent ne tartsd a kocsit, mert látod, hogy megint megbicsaklottam. Aha, láttam, igen, ott. Igen, ott megbicsaklottam. Arra figyelj, mert a... De azért megdobhat? Hát nem is az, hogy megdobhat, hanem sebességet veszít első körben. Okay. És utána dob. He, nincs előttem senki. Várjál, gyere be Almiról elé. Tudom. Gyere. Ilyenkor az jönne jól. És
Hagyjál már amúgy élőben se, se tud senki se elzakadni és így mennek egyfolytába, hagyjál már élőben. Így van, így van. Azt a kurva. Igen. Ezért hozták 550 lóerőre a kocsikat, hogy ne, hogy ez legyen. Ezt csinálják az F1-ben meg. Meg ugye így akkor a Toyota is előrébb tud le. Mert igazából neki kedvezett. Na látod? Ezért jó a Cambridge. A 550 lóerő. Mert ők nem tudták annyira kisajtolni a 750 lóerőt. Na, egyre kérlek, hogy amikor majd... Hogy amikor majd hajtunk a 100. kör végén, akkor majd tudod, szóljál majd itt, hogy mikor megyek ki balra majd az első helyen. Már a második helyen. Hát hogyha majd ott tartunk. Hát hogyha gyerek. Ha nem, akkor nem baj, se csak. Aha, jönnek be. Mindenki jön be. Oké, free. Valahogy. Á, szerintem az busz lesz. Akkor, igen. Akkor kurt busz. Igen, az kurt lesz. Az kurt bácsika lesz. Körtöske. Ez a... Úgy is hiányoltad, hogy hol van, tessék. Most az lesz a szar, hogy elszakadok tőlük, viszont most majd ön nekem, ön szántából kell majd kijönni a buszból. Hogyha nem lesz kurs. Viszont akkor megint lesz penáltim. Hát így faszom mondjuk így. Azért ezért gondolkoztam csak a benzinen, de... Ez nem tudom kifüstölni. Jönnek le. Bazd meg, akkor ez itt kár volt megtolni, bazd. Ha, ez itt. Kár volt megtolni. Hagyjad, hagyj toljon meg tőled. A Chase-nek mellette az mi volt az a tűz? Akkor ne hagyjad, hogy megtoljon tőled. Akkor gyere. Akkor Tidal. Őt viszont hagyjad, hogy hadd toljon meg. Mellén fog menni, jobb oldalt. Hát de mennyi be elő? Zárd rá a kaput. Ez ott ment el, hogy ők bejöttek, meg megtoltad a székező autót. Még ne ijed rá, de tudsz visszahozni semmiből versenyt. Mondjuk most kéne egy sárd elő. Mi volt ez a füst? Pit! Kósa! Akkor kósan, neki kósan. Mentek valaki. Kósa! Gyere be! Pit! És mit csinálunk? Mit? És full minden. Full és no repair. Full és... Jó. Aha, oké. És jó. Jó, oké. És akkor most már akkor nem kell kijönni boxba. Most már nem. 31. Micsoda? Igen, ezen ment el a izé, hogy megtoltad őket. Hogy ők fékeztek be a bogozót. Kicsit beragadtál rajta. Nem kicsit. 20 körül van Ádi, hajrá. Jimmy Johnson? Jó, hát akkor hagysz olyan óta, valahogy. Ez jó lesz. Mondjuk talán így. Azt kéne, hogy megtoljon a mögötted lévő izé. Megdavol. Aztán mi van? Mintha a Dillon izébe meg se barát. Vagy kettő a film mögé gyere le. Az is egy megoldás. Hát meg itt rámenti az ére. Elmegy. Menj, gyere be, megdobom. Tudom, azt csinálom. Megpróbáld meg nem ennyire rárakni belőle. Hogy ne menjél rá az ott. Hát jó, hát csak most akkor vissza kell vennem a ritmust. Most már jó lesz. Kék van, jó. Ám, amúgy gyengébb az autó. Megsérült. Most jó. Addig maradjál meg Davel mögött, míg utol nem éritek a tömeget. Ez az kéne, hogy utol érni a tömeget. Mert addig legalább lesz élelmékod. Vagy kezded a fiktól, tehát mindegy. Na menj ki. És itt vannak Ádék is. Ja, Ádé nyomja a laszkát. Te mi autózz? Én NFS-t, Tomi.
Az jó. Várja, mert nem jó. Nem tudom őket utoljárni. Hát... told meg. Ökön indítani. Told meg, megdavolt, ha utolérek. Mert ha megtold, akkor nagyobb tempója lesz nekünk, mint neked. Nagyobb potenciál lesz a búl. Ugye elérkeztünk a 3-as szintre. Hát ez elég van. Közeledtek tömeghez elvileg. Ott van. Na, ezt nem kellett volna. Megint? Na, megint. Hol lementem a teknőbe? Igen. Tolját. Oké, így menjetek végig. Na, akkor először a drövet csinálni. Elég gyorsabbak lettek tömeg. Csak ne gyerek ki a télárnyékból. Hát jó, próbálom út tartani, de geci már, ez az autó, a félig... Hát, szóljon az a V8. De ne gyerek ki, meg bevonom az őt. Negyvenhetes köröket tartsad. Dobar rá egy kis hangot, baszki, mert... Hát nem lesz sok időnk, de... itt van a tömeg már szóval, faszom, eladjál meg double modot. Mondom, adj meg double modot. Akkor nem maradjál meg össze. Nem, mert tudtam, hogy elég lesz a lendület ahhoz, hogy... talán... Hát nem is a lendület, hanem nem lesz szélárnyékod után. Az én módom. És akkor bajba lesz. Vagy True Access kéne, nem tudom tőle kapcsolatot, hogy lennék ott már. Vagy majd teszed a ő mögé, gyere be. Gyere be, teszed a ki megé, és akkor kezdjük előre, mert így. Vagy megint megdazol. De... most nem kezdjük előre, jön. Passzom. Hát nem kellett volna ki, nem kellett volna kijönnöd. Pit! Caution, caution. Akkor ne vigyek ki. Ne gyere be. Ne gyere. 32. Na hát ez is van. Nagy segítség volt. Hát előrébb. Egy 32. volt eddig is, csak... lekörözöttekkel szemben. Men. Na most lehetőleg nem kéne beragad, meg lehetőleg fent maradni most. És ne próbáljál meg betörni. Belőle. Jó, és így maradj, ne törjél belőle. Csak majd lent valahogy, ha lesz helyzet. Tudom. Most akarom valahogy helyet találni. Ezt várhatod. Mondjuk itt talán meg... itt talán tudjuk a túlni. Nem, mert Suárez nem tudom. Ne, ne, ne. Ne csináljátok, mert akkor tényleg annak lesz a vége. Suárez mögött maradja. Vagy hát igen, Suárez igen. Kettő mögött. Hát is. Szar az autó. Kattog össze-vissza. Nem, te helyezkedtél rossz. Mondtam, hogy ne törjél be belőle. De azt mondtad, hogy találják egy rést. Volt ott egy rés. De ne törjél be belőle, mert azzal nem lesz jó. Akkor nekem mit jelent az, hogy találják egy rést, meg hogy ne törjek be? Amúgy most úgy őszinte akkor, kérdez. Akkor törjél belőle, ha találsz rést, de nem volt ott rés, semmilyen rés nem volt. Na jó, mi kell most segítsél, mert már igen, most maradja Suárez mögött. Na, meddig nem tud. Szerintem az nem Suárez lesz most már nem busz, de de a Suárez. Ami nem úgy, hanem hogy azt hittem, hogy mellé fog bejönni, tudod, a Boucher. Nem. És valahol az egyenesbe próbálj meg ezt helyet szerezni. Ha tud, de nem biztos. Jó, maradj. Jó. Várjál, Suárez, mert nem tud betörni.
Hát ez rossz ötlet volt, igen, nagyon jó. Akkor a Joey. Jó, jó, oké, ennyi volt a versenyből, meg te hol adom? De már úgyis végén. Nem kell. Hát meg 8 kör, az össze lehet jönni. Most próbálja helyet szerezni. Csőj. És Rocket League back. Most nincs lent majd a szöve. Te törölted, te is véletlen? Ne törni. Igen. Akkor nem csak én vagyok. Véletlen letörölte a Rocket League-et. Jó. Addig jó Ádi. Igen. Lajoy mellett maradja valahogy. A hangja is megvan. Nem tudok mellé menni, egyszerűen nincs annyi power, geci, nem tudok menni. Még ez is jó, hogyha megtudom, akkor tömeget is tudod elé. Itt szóltok el. Megint kósa. Na, szkár bajnok is. Akkor maradj kint. Maradj kint, maradj kint. 28. hely. Kérleti golázmos. Azt nem tudom, hogy mennyi van hátra. 8 körül. Igen, Adi. Mit kérsz tőle? Van kör. Csendet. Akkor sem. 5 kör. Ajjaj. Oké. De. Ez az, geci? Mi? Ja? Belassult a tömeg. Jó, maradj fenn. Hát azt akarom, csak jön benne Joey. Jó? Jó, nem vagyok a Suárez megél, jó? Johnson-tán megfogta valamit, nem? Ne, ne mondj semmit, hagyd menjek be. Valaki mögé gyorsan. Jó, Suárez megint itt vagy. Larson mögött van hely. Elvileg. Van hát, oda akartam emenni. Várjál, Larson mellé. Gyorsan Larson elé valahogy, de Kajbus ott van. Jó, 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 csak ne gyere be. Maradj középen. Az jó, az igen, húzom. Jó, maradj kint. De elvileg belül lesz ez szóval. 25. hely, jó. Overtime, az mit jelent? Ráját, ja. Meghosszabbították. Van közt két köröd. Igen. Illetve egy köröd, hogy sárgát tudja szerezni. Jaj. Most jó beragadt. Te azt vágod, hogy felül jobb volt kezdeni a rajtot, mint alul. Mi a fasz? Mi ez? Szerintem a... szerintem a izé végett. Lehet jobban akkor. Jobban fel van gumizó. Geci fasz, ki van már ezzel. Jó, maradj lent. Én azt nem értem, hogy ha kijössz a kursonat, és amikor kiálltam a harmadik helyre, vagy mi, megtoltam a körbus, nem mondd már azt, hogy hogy jó, most ne, most koncentrálj erre inkább, mert... Hogy az olyan, de már most semmit már inkább. Elment a izén. De, de az abba volt, mert annyira lelassított előle. Hogy mindenki rád érkezett. Hát, de szű, mindegy, nem volt már semmit erre. Egy kör. Én most már white flag van, szóval nem is lesz sárgazától, ha valami történik. Hát de jó. A győzelem helyett egy 32. hely. Hát az olyan jó, hogy az mint a kurva élet. Turek, tehát még meg tudod elég. Hát vagy mi. Szia, Sipi. Hello. Meg kell tennem a 32. Hát nem erre gondoltam. Hát nem erre. Hagytad, hogy bemenjenek már. Jó volt, jó volt. Jó volt az első. A minimális cél elérés megvan. Ja, amiből lett volna egy top 5 is, hogyha nem lett volna. Mindig.
Hát azért a csebben azért furcsán van megírva az egész. Hát a játék egy csebben azért furcsán van megírva, azért nem azért mondom, de... De oké, hogy én most belementem ugye át a körbúzsba. Az lassított rajtam. De nem mondd már meg, hogy azért most amiatt én a hogy én azért a 30. helyre esek vissza, hát azért az... Nem amiatt eskész, nem folyton vesztett el miatt. Pozíciót. Igen. Most is hagytad a véne, bemenjenek már az az igen, almi rólába, hogy belementél. Meg amúgy az mi a fasz, hogy rajtnál felül jobban tapad, mint alul. Meg gumizód van azért. Igen. Meg lehet az 1-esből a 2-esből aló felváltás is akadályozó. Csá, Sipi. Szia, Tam. Mondjuk az is benne van. Itt álltam az élen. Igen, összefoglalva. Igen, ott az volt a baj, hogy ráment oda a maga lenti részt. Azt megbicsakodott. Picsit csináljuk már meg. De itt összefoglalva kiírja, hogy hányadik körbe történt. Azer. Amúgy. A legjobb akkor is az F1. Akkor nem tudod, hogy mi. Ha. Na, bó, menj át végül. Johnson hányadik kör. 29. Elliot esett ki, meg a Brian. Igen. Hát Elliotot szerintem azt láttuk, mert az volt, mikor az a nagy ütközés volt. Byron meg nem tudom. Lehet az volt, amikor Filó Ádám, ott volt a motorsport.com. Hú, de le vagyok izzadva, Geszi. Az nálam is ott van. A motorsport vagy az izzadse? Kapták közel 300.000 dollár. Izzadse. Most már nyugdíjból is vonulhat. Ez mi? Egyelőre csak a motorsport. Komplimentre menjél, X-et nyomja. Mindig miért az mit? X-et nyomjál ilyenkor. Egyet értesz, az inzult meg inzult állod. Igen. Miért is, hogyha én arra megyek, hogy... Hát hogyha balesetet csinálsz sokat, akkor meg fognak támadni, hogy mi ez a szar verseny stílus. Itt meg apologize-ra menjék, X-et nyomjál meg. Itt bocsánatot kérsz, vagy provokál? Igen. Vagy hogy bazd meg. Mivel szar... Hát azért, mert neki mentél mindenki. Igen, itt mondanak rád szép szavakat. Csak a safety car-nak nem mentél neki. Contract option. VF contract. Ja, az a jövő évre van a... Lássuk, Péter, ez a szép autót, bazd meg, de mindegy, el kell. Itt tudsz a jövő szezonban, hogy hol akarsz versenyezni. De meg is van, hol akarok. De nem biztos, hogy tudsz oda menni, tehát a helyezéshez van kötve. Ja, értem, szóval, hogy ide én, szóval hát, hogy ott, ahol mindegyik a pipa, mármint, hogy ott, ahol ez a pipa geci van. Igen. Ide, hogy hanyadik hely. Oda tudsz, azokkal tudsz tárgyalni a jövő szezonról, jövő évi szezonról. Most ha mondjuk itt maradsz, akkor írja, hogy... Egyébként viszont rosszabb, mint a másik. Tízedik hely vagy jobb. Diben ez, hát mondjuk... Most ez mi a lófasz? Őszintén. De csillagot is nézd. Oda tudsz hát... menni, amit hol jött. Nem, hanem azt vagy... hiszem át, hogy a csillagokat, hogy melyik a legjobb. Meg... a Hendrix motorsport, Joe Gibbs, Tim Penske, Stuart Haas. De azt szerintem rájössz később is megadni, amikor már bajnokságban később, vagy hátrébb vagy, mert ja, akkor már lehet, hogy tizedik vagy jobb helyen leszel, meg ilyen. Igen, 35 futam. Igen. Ja, és tényleg a csőben azt is. És akkor hát most ugye a... minél nagyobb a csillag, annál jobb kocsika. Hú, ez milyen pálya? Atlanta? Á, nem tudsz mondjad. Itt majd valamennyit majd bele kell majd emelni, kanyarba. Akkor itt jó lesz. Nem sokat, de valamennyit bele kell, hogy ne tudsz fel az ígyről. De négyes night végig.
Quick through, 500. Anyád. Ide neutrálra rakjad. Nagyon középre rakjad a izé. Mert itt azért számít, hogyha picit túlkormányzottabb a kocsit. Ja, hogy akkor izére a lúzra? Középre. Felébe középre. És itt is számít a szélárnyék, vagy nem? Itt igen, itt számít. Az mindenhol. Igen. Hát ilyen Bristol, ilyen pályákon nem annyira, de küzdvén azért tud számítani. Fú, de izé, hepehupa pálya, geci. Igen. Van derésztülés rendesen. Igen, tudja. De ennek ilyen boss színe van, nem? Azt a geci, de meg dobja az autót, geci. Lesz ettől rosszabb is, csak mondom. Na várjátok, ezt hagyd tanuljam ezt a pályát meg, geci. Itt emeljél bele a kanyarba. Kicsit gyúrunk a szürkén, de amúgy jó lesz. Nem tudom, hát hogy izé háztetőről hogy lehet vezetni, engem zavar. Anyád. Éppen is jól látott azért. Szóval a előttem lévő, az inkább az a nagy sebességre játszik, nem? Igen. Te is vagy kívül menj, vagy belül? Valahogy ne csinálj belül, de mész kívülre. Hoppa, itt a falba. Ezt is kezd kívülről inkább. Geci, ott ment dobja az autót, egyszerűen nem. Nem hiszem el, hogy... Itt emeljél bele. Igen. Nagyon minimális, de emeljél bele. Mindegyik pályának megvan a maga sajátossága, hogy ott tud gyorsan. Hát jó, ez meg kell két egyformán váltál. Hát... Kívülről tök egyformán, de mindegyiknek megvan a sajátossága. Hát de még kívülről se egyformán kell jobban megnézni. Hát jó, ez meg kell szokni ezt a pályát. Maga... Ugye a formája. Hát jó, ez igen, de... Ja, értem, az... Ja, várj már, mert ugye nem mindegyik kanyarba kell elvenni a gázt. Csak az egyes kanyarba. Csak az egyes kanyarba emelj bele. Na, várjál. Az mehet hat. Majd lesz a speedway, ahol már nem nagyon kell belemenni. Például Chicago, az egy full gázos pálya. Na nézzük. Csak ugye... Speedway az. Mert talán ilyen lesz majd az autók. És lehet, hogy bele kell menni itt emelni, hogy nem úszom meg a kocsit. Nem tud belemelni, és már is jobb. Aha. Oké. Okay. Igen, mert... Vagy meg mögötte menni. Igen, mert ugye... A felsőt is. Igen, mert ugye azért nem értettem az elsőnél, hát hogy érted, hogy engedjem el a gázt, amikor utána még rájöttem, hát hogy csak az elsőnél kell elengedni a gázt, azt a kurva. Igen, mert amúgy, hogyha ideális ívjelző csíkot nézed, akkor csak az egyes kanyarban van, az egy sárgul egy kicsit. Igen, az a gáz elengedés maga. Igen. Fejekkel. Lesz a gázból, lesz egy sokkal szerebb, mert az egyes kanyarban fékezni is kell egy kicsit, a igen. Második kanyarnál meg csak gáz elengedés. De ott kétszer kell. A kanyar évén meg hát a legrosszabb az a főnisz fáj, azt nem akarom átélni. Még az lesz a döntő fáj.
És az kell a két, mint kétszer. A Morphing Squid-et majd érdek. Az jó, azt várom. Meg a, azért várom, tudjátok ki a Bristol. Mi az is? Texas funkció. Dover-re azt majd még érdekes, mert ott maga a kiárat, ott van egy ilyen buszka, mindkét kiáraton is, az meg tud dob. Amúgy Ádám, te milyen asszisztokkal mész? Na várjál, ez... Ez inkább nem most beszélj. Driving assist, azt tudom. Ezt inkább nem... Ne, most. Mondjuk én mindegyiket fur nulláról adtam, engem ne zavarjon. Áruljátok már el, hogy mi az Isten kurva anyába létezik a betonos úton hupa. Szóval, hogy ez a pálya ez ki van építve, akkor mi a kurva édes anyát hupázik az aszfalt? Mondd már meg. Hát itt nem buzonat itt az aszfalt hozzá. Elkezdett kinőni alatt a fa. Mert ez ilyen, állj. Lesz ettől rosszabb is most mondtam. Használjuk szóval az európai csillivéhez, az a baj. Dover rosszabb. Ja, hát ez nincs így. Nincs ennyi buszta, csak kettő van, de igen. Az maga. Igen, hát ez... És az is kijáraton van. Ó, így nem tud bejönni, kurva anyád. Rich anyja akart. És ez nem volt olyan nagyon régen. Belegondolsz. Ne nézd, azt mondom, menj vissza a flyerre, és üzed meg a felvezetőt. Na, tanuljuk a pit bejövést, igen? Jó. Itt már fékeztek. Ja, hát még az 50 volt, de... Black flag. A sebesség. 45 itt a... lehet gyorsan jöttél be a bugba. Negy- 45 mérföld itt a izé. Azt hiszem ott 55 volt talán. Gondolom egy hajszálom volt. Itt most 45-öt írt. De jó, hogy bejössz, mert az olaj meleged. Ezt úgy szeretem, hát hogy csak nézi az autót, keci, semmit nem csinál. Nincs oda szimulálva az, hogy izé, csinálják kocsit. Tehát igen, ez szomorú hír. Hát mondjuk az érdekes lenne, hogy jönnének gumikalapáccsa, meg szikszalaggal, meg jön. Hát nem. Hát nem, hát ez így van. Ez így van igaziból is. Tehát hivatalos játékot ezt így kell megcsinálni. Ne legyünk már izé, kódmászterszre. Kézereivel csinálja a kocsikba, jó? Varázsol addig. Harry Potter fan szerintem. Nem ott megyünk rá. Mielőtt igen, szopuáztam egyet. Hát, volt idő. Az meg ki is csúszott. Vetnyi. Burnout volt is. Már izé szabad edzés, már tudok, hogy nyered a verseny.
A kurva bazd. Miért érzem azt, hát, hogy itt az autót itt elfondolni át a heppehupa miatt? Versenyen már nem ezzel fog foglalkozni, hogy hát a pártom. Meg kéne csinálni. Mi van a tája össze? Az mit ír? Humi? Mi? Ennyire elkapott, hogy mi a faszom? Aha, mert nem cserélték gumit. És 2-3 kör után meghal, vagy mi a faszom van? Nem. Attól függ, hogy hogy állítod be a kocsit alul vagy túlkormányzatra. A túlkormányzatra, akkor a hátsó gumi lesz a fontos. Ha alulkormányzatra, akkor meg a jobb belső. És hány fok? Mert ha túl magas, akkor megúszik a kocsi. Ugye megolvad a gumi. Az... A lecsői az mit keresett benne a falba? Hát biztos beledöttek. Egy 200-as. Azon én szuperrel annyit emettem, hogy az a csávó milyen vicces úgy, hát ha nem kell benzin, azt ő csak ott rölgetszi be a kannával. Szerintem most hamarú volt, hogy nem kértél benzin. Magányosan kérdeztem, ugye. Nem, mert ennének nem azt neki, hogy imádlak, szomorú szamuráj, és akkor rá fog jönni, hogy... Mondja. Na, ez a menem, az... Azért... Csak harcolj, értem! Nem tudom, mit csinálom az... az ő térképen. Köszi, most elfelejtettem a gázt is leadni a lábam. A gázt leadni, na... Ja, Sipi, beállítottam a kormányt. Nélküled a Project Cars. Bal nem. Ja, jó, akkor törlöm is magam az életben. Viszont egyben azért tud segíteni, mert azt nem állulta el. A csáv, hogy... Há, én már nem fog. Hogy... Hát, hogy hol tudom a force feedbacknek a erősségét leszedni. Mert ugye most már nem izegnek erődik, csak most már erős a forszívből. Mit kellett csinálni, hogy ne izegjön? Semmit. Konkrétan ja, csak... Ja, az jó. Igen. Akkor azért tudtad beállítani nélkülön, mert nem kell csinálni semmit. Nem, végül is nem kell csinálni. Csak annyi, hát beállítottam ugye 360-ra a fokot, meg azt a... És azt a szart, és már is jó volt. Na.
És Kristófra hagytam a legfontosabb döntést. Majd a hosszú távú bajnokságban ráhagytam a döntést. Amúgy meg az volt a döntés, hogy ugye GT4-es Aston Martin-ra menjek, ugye hát a GT4-es Gatorade-ba, vagy akkor a GT3-ba. Emlékszem, amikor még be van, mentek a BMW-k azzal a régi M... Hú, hanyas volt az már, nem tudom. Emlékszem, amikor még az izé ment a Farfus ment Le Mans-ba, tudod? Na, vagy azzal a csapattal? Ez megérkeztünk ott a történetben. Vagy akkor a LMP2-ben menjek egy ilyen nem zárt LMP2-es autóval, vagy akkor menjek a LMP2-es kategóriában egy zárt autóval. És erre, hát mondom, inkább GTA-ra, most mentem a BMW-vel. Úgyhogy... Csak viszont majd el kell döntened, hogy majd neked, Kristófnak, hogy mondja Superman. Mondja közben. A kutyán nem beszélek, mert rám terül. Sexy lady, kanál baby. Nem gondolod, de mi meg csak hát rám terül. Az jó lehet. Az nagyon. Hány kilós az a szépség? Én meg nem mondom. De ami lány vagy fiú? 40 meg 50 körül vannak. 45 kiló körül lehet valahol. És lány vagy fiúcska? Lány. Hát akkor tudod, miért feküd rád. Ezt ilyen vagy. Elég egyértelmű. 10 éves. Ó. Hát akkor meg. Na hát Már nyugdíj. Hát akkor. Sex videóad, lady. Nem baj, Szuret már szuper, szóval biztos izé, szeretne izét, új izét kapni, fiatal húst, érted? Én nem. És szeretnék kutyapózban? Azaz. Ugye, én hangfal púzban. Elfogadtunk. Jó étcső. Ki volt ez aki? Jaj, visszajött a Peti hasonlás. Nem is hallottuk, hogy visszajött, ami. Hát a Peti hasonlás az a izi, hát az a senki házi, a doktor senki. Doktor senki. Egyébként egész végig itt voltam, csak nem akartam verseny közben zavarni. Hát ez szomorú. Ja, de rendes. Féltetlen, és amúgy meg a pénzt amúgy azt mire tudom költeni amúgy? Saját csapatra. Igen. Saját csapatra, de az sok pénzt kell. Igen. Tehát ott el tud tellázni ilyen 10 milliókat is. És ezt én hova tudom elkölteni a saját csapatom? Hát karosszériát venni, fejleszteni, embereket venni, azokat tréningezni, ilyen. Tudok venni ezért is szponzort, vagy nem tudok venni szponzort, vagy mi? Ahol tizé kell saját csapat, hogy szponzortokat szerezni. Ja, itt van a My Team, aha. De most még nem tudok. Csak... kicsit azért jobb, talán jobb szerintem, mint az F1-be. Mert nem tudta a végtelenségig fejleszteni. Hanem minden szezonban konkrétan újra kezdődik. De itt amúgy autót itt nem tudsz fejleszteni, ugye? Az jó tudom. Hát itt egyenlő az autó. Autót itt nem tudsz fejleszteni. De tudsz. Hol? Hogyan tudod? Szerelőkkel tudsz kocsit fejleszteni. És hol? Tehát, hogy jobb legyen jobb. Hát itt nem tudsz, mert nincs saját csapatod. Itt neked intézi a csapat. Yes. És ez a csillagtól. Tehát minél magasabb a csillag, annál jobb. Na nézzük a versenyeket, hogy mi fog jönni. Jobb, maga a felkészítés jobb. Szóval nem de volt abban a fasz időmérőn, Nádi, hanem az autó volt rossz. Benzója 400. Tehát, hogyha 5 csillagos csapatnál vagy, akkor már bajnak esélyes kocsit kapsz. Hogy hát olyan izé. Menni kell a Phoenix-en, már a negyedik verseny. Mert ugye... Jogi, én most azon megyek. Mert ugye az is számít, hogy... hogy össze a kocsit érkezik.
Ez Mert ugye az. ezt nem kész autót kapsz, hanem darabokba kapod meg, és azt kell összerakni. És nem mindegy, hogy hogy rakod össze. Ez az, Bristol, bazd meg. A nyolcadik lesz. Richmond az jó lesz. Food City. Richmond, ú, az még egész érdekes. Gazdag mondás. Charlotte, a Coca-Cola 600. Kansas Charlotte. Igen, ez a sima ovál verseny. És mikor lesz a... Pocono az kurva szar, ezt csak mondom. Hát Michigan az kegyetlen az meg. Chicago Landet szeretni fogod. Ezt a pályát szeretni fogod. A Daytonára eljövő megint. Igen, az a Coke 400-as, vagy Coke Zero. Watkins Glent-t szeretni fogod. Azt utálni fogod, Poconót is utálni fogod. Watkins Glent azt szerintem szeretni fogod. Michigan. Azt is szeretni fogod, az a streaming Chicago lett is ilyen. Ah, Bristol. Darlington. Azt nem tudom, szerintem nem. Mert a helyezkedésed az... Indianapolis, az nem fogom. Az érdekes lesz, azt meg szeretni fogod vagy. Nem? Las Vegas. Azt meg eldöntjük, mert lesz azt hiszem a harmadik futam. Richmond. Oda is kell fék, az hasonló, mint Las Vegas, csak picit lassabb tempó. Charlotte lovál. Azt szeretni fogod? Dover. Azt nem hiszem, mert az elég hepehúfás, vagy hát nem hepehúfás, hanem megdoba a kijáratot. Talladega az olyan, mint Daytona, csak... Kansas. Azt szerintem nem tudom. Martinsville az jó lesz, az hasonló, mint a... Texas. Az érdekes lesz szerintem. Neked? Phoenix részvé, nem akarom látni a büdös Istenbe sem. És lesz Home Speed Miami. Azt szeretni fogod. Az jó pály. Zárókuta. De várjunk, én ide a záróra, akkor is... Ja, jó, hát én akkor mindegyik versenyen részt fogok venni, úgy mint élőben. Csak annyi, hogy amikor mi ugye elérünk a 27. versenyre, én már... Rájártás. Aha, szóval hát, hogy én... Első 16 fog először megmérkőzni az első 3 futamon, utána az első 12, majd az első 8, és az utolsó 4, mert az utolsó. Na várj, csak próbáljuk ki egy olyan dolgot próbáljuk. És 3 futamod van feljebb jutni. Hogyha nyersz, akkor automatikusan tovább jutsz, vagy ponttal tudsz bejutni. Egy olyan dolgot még pályán jön? Atlanta. Az a most volt-e? Na, de ne azt fog jönni, majd hát versenyben. Ja, azt tudom, csak már átvett edzés. Nem azért mondom, csak hogy most kipróbálom a versenyben, hogy milyen. Csak megszokjam. Ja, szerintem nem fogsz nagyon foglalkozni, hogy hepek válts. Verseny közben. Felesleges. Szólj rám hangosan, nem én, vagy nem, szólj rám, hogyha... Ne szólj rám, az rendesen éneklek. Az ne szólj rám, hogy rendesen ének. És tényleg... De buzi geci pálya. Na, vegyünk részt az időmérőn, hát ha jók leszünk. Igen. Melyik kocsi van? Hát most a Camry-vel. De melyik? Guidebook? Nem, hát a sajátom. Ja, saját. Valvoli.
Minden megvan. Bár nem jelzem, hogy ringottam. De jó. Majd esetleg a TT-be, abba beletesszük. Anyád szop ki. Ön nem áll, jó lett volna, keci. Jó, hát csak temessünk ki. Mi van? Mi? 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 Hát ez szopó áll. Mi van? Szopó állat? Nehéz ezzel a tökkel fordulni, ami. Sikerült fennmaradni, jó. Emeltem neki a falnak, jó. Vicky, geci?
ez jó, mert itt ki lehet itt szélesíteni a pályát. Ottan. Szuper, ez jó pálya lehet akkor. Igen, ez most már nem. Mások. Hát... egy is kanyar bemelt fel az át. Az lesz vicces, hát hogyha itt fogok nyerni ilyen összörzésem műzébe. Bristol, hát én a fenemetni fogok magamon. Benne van. Itt azt hiszem a 100%, már itt az 50, itt, itt csak 160 lesz, ú, geci! Hát, ezt nagyon elbasztom most. Fú. Igen, egyes kanyarban Szia Máté. Szavasz Mateusz. Busher. Mindig ezt megcsináljuk. Remeljél. Lehet, hogy ez az. Hagyákom az olyan szinten fog fájni, itt a kurvát. Egy pici tapot. És az jó vagy nem? Mert attól függ, tudod kezelni vagy sem. De ha nem tudod, akkor... Hát látod, tudom. Hát az én kijáratokon elég érdekes. Hát jó, hát csak úgy vő. Második kanyar kijárat az, azért azt figyeljük. Jó, hát csak úgy jövő fel, mint a talajvíz, látod. Igen, igen, mivel a túlkormányzott kocsi az... Na, hát ezért mondom. Ha tudod kezem. Na, hát akkor én kársz, hát akkor rosszul mondtam, hát akkor nekem a túlkormányzott autó a jóget. Ez csak azért van, mert barom vagy. Ennyi. Bassz meg. Azért kanyar kiárat, ne figyelj. Na, fog itt megcsúszni. Tudom, most még ezt mondom. Hát nem megcsúszni, csak lejött az útból. A következő kanyarban meg úgy keresztbe rakott, hogy izé... Te leszel a következő Drift King. Egy picit hamarabb egyenesít a forma. Én vagyok az Isten. Egy ritmussal hamarabb. Talán akkor nem fogod megcsúszni a hátul. Egészség. Igaz. Itt az igaz. Egészség. Gyere, akkor Ádám multiba ellenem meglátjuk, hogy Isten vagy. Jó. Hát itt figyelj csak, feléd lehet menni? Igen. Okay. Gyere. Igen, igen, csak más nem, itt egy potion. Yellow flag, yellow. Így köhög a kocsi, amikor felváltok izé kettesbe. Köhög, mi ő geci? Torofájása van mi? Hát... lehetséges. Lázos lesz a motor. Köhög a clear.
Már érkezik Sipi, mindjárt vége. Be foglak darálni, mint egy mákot. Hogy cseszte meg egy... talik apró majom. Kárc is úgy érzi magát. Ádi, valóságban is szeretnéd a túlkormányzottságot? Na, én szeretnék mindent túlkormányozni. Fú, de remélem, látjátok, hogy milyen fejet vágtam ettől most. De még a botkó, mármint a bot... vírus ide meg oda, geci. Akkor is gyors vagyok, bazd meg. Hát nem. Szerintem mára ennyi, mert már azért úgy kell, mint a kurva élet, úgyhogy. Azok a trapézoszlopok, azok minden pénzt megérnek ott egyébként az egészbe. Ott a hűtőrácon. Ennek meg így a lökhárít az olyan, de csöcsbimbó, érted? De ez néz ki a legnormálisabban. Ez viszont. Hát mert csöcs van rajta, az csak jól nézhet ki. Ez is még úgy elmegy. De ez a legjobb. Yellow flag. Nem lett semmi. Akkor lehet így relaxozni. Mert ezért már régi sárgatkozott volna. Jó lett volna. Abból biztos mondjuk lehet menni. Most egy légüresbe így egész jól lesz. Két pör maradt. Te miért nem állt fel ötöt? Ja, nem. Semmi. Nem állt fel. Ebben nincs ötöt. Tudom, rájöttem megint. Annyira tudtam, hogy belemegyek, érted? Hát azért a... hajnodik helyre indultam? 28-13, ha? Ja. Na, 28. Jó volt. Átmegyünk a kertek alatt. De jövő ez a hang, ezt érzem. Miért van, mit érzel, bazin? Nem tudom. Érzem magam. Szerintem megjött, vagy nem tudom. Már mi nem úgy. Toyota. Aha, Toyota. De hogy én is azt érzem minden nap egyébként. Kivel? Lényegtelen. Megjött neki is biztos. Helyez elfordítani a tengeri körül egyébként ezt a dögöt. Amúgy a hosszú autó amúgy. A leghosszabb amúgy. Amik eddig megvannak. Jó, van sákok. Vagy rákok. A seggem! Jó, oké. Most már jó. Hú, a seggem. Most már kihúzták meg. Azt a kurva. A seggem kezik. Jó. Mindjárt visszajövök. Ez itt felszín megy a pálinkája. Szerintem, aki érzett, hogyha valakinek a seggébe felültek volna egy adárgolyót, vagy valami, szerintem az érezte most is. Azt a kurva. Na jó, srácok. Na, köszönöm szépen, aki itt volt. Úristen, hogy néz ki a Sipinek az autó. Kívesen. Ja, nem, az a... Fú, a kis te... Fú, a kis...
Van, amúgy. Jó van, srácok, jó szeket mindenkinek, és... Rohadjál meg. És akkor holnap megjövünk ezzel a Four Horse 400, vagy Four of Horse 400, mi a neve? Jó van. Na, úgyhogy jók lehetek, jó éjszakát mindenkinek, és akkor majd holnap jövünk. És mindenkinek jobbulás, és senkinek kapja el, amit én kaptam el, ami nem tudom, hogy mi még, úgyhogy sziasztok, jó hét! Kovid! Lose yourself to dance. Lose yourself to dance.